Elkezdtünk a következő ilyen motoros, kibeszélős podcastünkhöz Molnár Beával, itt a Endrát garázsnak a jóvoltából. Innen is köszönöm Briginek a lehetőséget, és illetve a helyet. Bea, mit lehet rólad tudni? Így motorozás oldalról. Mióta Sziasztok! motorozol? Szia Csabi! 5 éve motorozom hivatalosan, akkor tettem le a jogosítványt 2019-ben. Tehát 5 éve tudja az állam, Így hogy van, motorozol, és így mióta van. motorozol? Hát Most megtudja az állam, hogy mióta motorozol valójában? szerintem ilyen 15 éves korom óta. Tehát Aha. az túlzás, hogy motorozom, de nyilván mi is bohóckodtunk robogókkal, utána crossmotorral bohóckodtunk, akkor amikor már nagyobb voltam, ellopkodtam ugye a többiektől a gyorsasági motort, ilyen kihalt utakon azért ott nyúztam már őket. Aztán nagyon sokáig utas voltam, ahol mindent megtanultam, azóta is mindenki nagyon szeret engem vinni, mert nagyon, nagyon tudom, hogy mikor merre dőljek, és hogy helyezkedjek a motoron. Mik azok az apró dolgok, amikben így, ha már így beszélgetünk erről, akár tudsz segíteni kezdő utasoknak, hogy mi az, amire érdemes figyelni? Tehát mondtad, hogy sok mindent megtanultál, ami a sofőröknek kedvező. Igen. Hát most kezdő utas például, szerintem aki kezdő utas, az a legjobb, ha arra figyel, hogy inkább dőljön rá az előtte lévőre, és vele együtt mozogjon a motoron, de hogy megkönnyítsük a vezető dolgát, azért a kezével a tankon próbáljon meg tartani magát egy nagyon picit, hogy azért ne terheljük teljesen az utast. Ez nyilván sportmotorokra vonatkozik. Ezt akartam mondani, hogy ha jól sejtem, akkor Igen, egyébként ez inkább, mert igen. Én többinél nagyon nem éred el a túramotorokhoz nem tankot. vagyok szokva, meg nem is az én stílusom, de ez sportmotorokra vonatkozóan, ugye, ha megtámasztod magad igazából a tankon, akkor rádőlsz egy picit az előtted lévőre, a vezetőre, és akkor vele együtt mozogsz, úgymond a motoron, aztán ezt lehet nyilván továbbfejleszteni, azért mi nekünk már elég jól megy ez, tehát szoktam azért utaskodni még mai napig. Van a csapatunkban a Zoli, van külön egy csapatunk, majd erről is beszélek. Mögötte szoktam ülni, mert ezt rendesen mi élvezzük, tehát amikor a kanyarba a kezemet leteszem az aszfaltra, a térdem mellé, meg egyéb ilyen dolgok, tehát mi ezt már tovább fejlesztettük. Igazából már aki gyakorlott utas, az szerintem simán csinálhatja azt, mint például egy nagyon hosszú, ilyen jó kis kanyargós úton, hogy simán kiül a vezetővel együtt. Tehát amikor ő kiül a kanyarba, akkor lehet mozogni vele, ugye jobbra-balra, mindenhova. És ezt... Gondolom itt egyébként nem feltétlenül csak a utasnak a tudás szintje az, ami fontos ebben, hanem azért a sofőrnek is, hogy ő tudja Hogyne. azt, hogy az utas ki fog ülni. Hogyne, persze. Hát Hát az ez összeszokás. szerintem összeszokás, meg az összhang, meg az, hogy tényleg ilyen, tehát ez a néma kommunikáció, amikor szavak nélkül megértitek egymást, és akkor úgy tudtok együtt motorozni, te már ismered a másiknak a stílusát, tehát tudod, hogy ő hogy motorozik, mikor fog mozogni a motoron, és hogyha ez megvan, akkor nyilván úgy tudtok együtt motorozni, hogy az kívülről is látványos és szép, és sokan megirigyelnék. Úgyhogy így szoktam néha poénból utas is lenni, de visszatérve ugye a motorozásra, hogy sokáig voltam utas, aztán egyszer úgy döntöttem, hogy ezt legalizálom, ezt a dolgot, és lerakom én is a jogosítványt. Első motornak, mivel már akkor megvolt a gyermekem, és szerettem volna mindig hazaérni, és csak úgy voltam vele, hogy jaj, én csak úgy lazán elmotorozgatok, jó lesz nekem egy 250-es Kawasaki Ninja. Ez volt az első motorom, hát körülbelül 1,5 hónap alatt jöttem rá, hogy ez nagyon rossz döntés volt. Ez kevés. Mert rettenetesen kevés volt, úgyhogy a Kawasaki ment, jött helyette egy CBR 600, amiről annyira nem ért le a lábam, és valahogy nem is találtam meg vele az összhangot. Nem volt a kedvenc motorom, úgyhogy az is talán 2 hónapot volt Ez meg. milyen volt? F? Nem, a sportmotor, tehát nem a sporttúra, hanem a Tehát akkor CBR 600 RR. az RR, Igen, nem az igen. F4 vagy F. Nem, RR. az is teljesen sport.
Mindegy, nem találtuk meg így az összhangot, aztán 2 hónap múlva az is ment, és utána lettem Yamahás, és ezt tartom mai napig. Tehát megtaláltam az R6-ot, ugye akkor az még egy 2005-ös R6-om volt, a fekete, és hát nem tudom, engem arra teremtettek szerintem, mert annyira az első perctől kezdve éreztem a motort, és annyira jó volt vele motorozni, pedig kis agresszív volt egyébként, mert az átételekkel volt játszva, nem kicsit, meg volt benne egy kis tuning is, és hát így főleg ez pályán jött ki, hogy nem nagyon tudtam eldönteni, hogy a 2-es vagy 3-as legyen, mert 2-esben eszméletlen agresszív volt, Ja, mármint 3-as ilyen már kevés ringpályán. volt. Hát a Aha. Kakucs, Igen, igen, Euroring, igen. stb. Ugye ezeken, de minden esetre mondhatom azt, hogy én Yamahás vagyok. És akkor mentem amúgy sok motorral, mentem a csapatunkban, van ugye egy GSX-er 1000, egy BMW-es 1000R, meg hát ugye a Noéminek mikor mi van, most ugye van neki egy Naked, de a Naked az nem az én világom, tehát azért a sportmotorokat, azokat lopkodjuk egymástól. Az miben másabb így a Naked szerinted? Nem tudom, nekem ez a szélvédelem, ez olyan, nem, én ezt ilyen sárkányeregetésnek tudom elképzelni, hogyha rákerülnék egy ilyenre, és meghúznám neki, hogy így majd lobogok utána, és hogy nem bírok fönt Hát de miért a maradni sportmotoron egyszerűen. sincs nagyon szélvédelem? Hát Azt tesz de, számítva, hogy bebújsz a... hát persze, hát ilyen 160 fölött azért már ráfekszel a tankra, és akkor tök kényelmes. Mhm. Tehát nekem legalábbis. Amúgy hülyének néznek nagyon sokszor, mert hogy ugye én ezzel is túrázok, tehát én megyek egy nap 700 kilométert egy sportmotorral, amit sokan nehezen tudnak elképzelni, de 700 kilométer után nyilván el vagyok fáradva, de azért nem úgy szállok le róla, hogy úristen, mint akit elütött a vonat, vagy összevertek, vagy bármi ilyesmi. Én ezt úgy tapasztaltam, így ez a saját tapasztalatom, nem biztos, hogy mindenkivel ez fordul majd elő az életben, hogy mindaddig ezt érzed, amíg úgymond lojális vagy a sportmotorok irányába, és adott esetben hosszú távon nem próbáltál még ki egy túramotort. Nekem az volt, hogy volt egy CBR 600 RRM, meg volt még egy F4, és akkor lett egy NC, tehát az F4 az ott is felvigyázás szinten volt nálam, tehát csak tárolás szinten már, de a NC 700X-re lecseréltem az RR-t, 600 RR-t, hát azzal mentem egy darabig, egy pár hónapot, és akkor volt téli időszak, és meg akartam mozgatni az F4-et még így eladás előtt, hogy legyen azért megmozgatva tavasszal. És ráültem, szerintem egy fél órát motoroztam vele, vagy max. 45 percet, és mondom, ezzel hogy tudtam kimenni Svájcig? Meg vissza. Uh-huh. Meg hogy tudtam elmenni vele egy nap 600 kilométert, 650-et. Mert így egyáltalán nem. Tehát annyira megszoktam a széles kormányt, azt, hogy egyenesen ülök, azt, hogy nem kell rádőlögetni semmire. Aztán lehet, hogy nem mindenki lesz ilyen. Neked lehet, hogy ez az utad. Hát nyilván nekem is el kell ezen gondolkodni, mert azért nem tudom hány éves korig egészséges sportmotoron motorozni, meddig fogja még bírni a szervezetem, a testem. Nem tudom, hogy mi lesz, amikor már nem tudok sportmotorra ülni, hogy sakkozni fogok, vagy áttérek a túrára, nem tudom még. Hát veszel egy jó leültetett Harley-t, nem? Az biztos. Nem. Az az idő nem fog eljönni, tehát maximum egy túra még szóba jöhet, hogyha nem tudok megválni a Hát mondjuk motorozástól. nem is tudom pontosan, a S1000XR? Igen, az elég szép. Azt Például. már csak úgy beragnám a szobába és nézegetném. Igen. És akkor ugye ott kezdtük, hogy akkor a robogók, crossmotorozgattál, akkor leraktad ez mikor volt, hány évet? 5-6? 5 talán. Akkor lett meg a jogsi, és akkor egy 250-es Uh-huh. Kawasaki Talán CBR, és 600-as. akkor igazából akkor mondhatjuk azt, hogy hosszabb távon az első motor, akkor ez a R6-os volt. Igen, igen, ez. És vagyis hát próbáltak meggyőzni a többiek, hogy fú, hát az 1000-es motor, hogy az kéne, az 1000-es mindenképpen, mert hogy az milyen jó, és el is hiszem, hogy jó, meg mit tudom én, de valahogy
nem tudom, én elégedett vagyok a 600-assal, ezt sem használom ki. Tehát nyilván nem 200 fölött közlekedünk mi sem egyfolytában, azért mert sportmotorunk van. Igazából nem tudom, mindenhol tudom tartani a tempót, pályán is elégedett vagyok vele, utcán is, tehát nem érzem annak szükségét, hogy nekem mondjuk egy 1000-es motor kéne egyelőre. Aztán nem tudhatom, mit hazajövő, de így elégedett vagyok a 600-assal. Én nem is tudom, hogy azt, hogy az 1000-est azt igazából ki az, aki valóban azt tudja mondani, hogy kimotorozza. És ez nem abból áll, hogy fölmegyünk a M5-re vagy az M6-ra, és akkor maxig, tehát amennyit bír, hanem hogy így tényleg ki tudja használni minden körülmények között, mert azért volt már olyan, hogy a kis 48 lovas 700 XM-mel a Mátrában előztem meg egy 1000-es Kawasakit. És nem azért, mert nem akart menni, mert láttam, hogy akar menni, csak a kanyarokba lemaradt mindig. Tehát, hogy mennyire tudják kimotorozni az 1000-est, vagy nem. Én is azt gondolom egyébként, hogy a józan embernek, a józan észnek bőven elég a 600-as is. Az is 120 lóerő körül van, nem tudom, az R6-os az mennyi, az LR az 117 volt. Én azt azért adtam el, mert igazából nem tudtam kihasználni. Tehát én vagy túrázni jártam, ott nem száguldozok, tehát nem használom ki, mert többen vagyunk, és csak nem megyek előre össze-vissza. A másik meg városban használtam ugye közlekedésre, úgymond, oda meg szintén sok. Most igazából a 48 lóerős 700 X-el is lámpánál első voltam mindig. Tehát, hogy lámpától lámpáig. Tehát, hogy amennyire kellett, az is gyorsult annyira, amennyire én igényeltem. Mostani az meg már végképp jó, egy picit abból a szempontból vágynék nagyobbra, egy 1000-esre, csak ugye az nem sportmotor kategória, nem túra. Abból a szempontból vágynék az ilyen 100-102-5 lóerő körülire, hogy meg a nagyobb köbcentire, hogy autópályán kényelmesebben tudjam tartani azt a tempót, amivel lehet haladni. És itt nem a 200 fölöttire gondolok, hanem az ilyen picivel a megengedett fölött. Hát figyelj, szerintem hívj be beszélgetésre olyat, akinek van 1000-es sportmotorja, mert erre én is kíváncsi vagyok, hogy hát figyelj, mi az, amit el tud mondani erről, mert nekem... Ajánlj valakit, akit be tudok hívni. Jó, rendben, fogok. És 1000-es sportmotorja van, mert erre én is azért kíváncsi vagyok, hogy mi az, amit ő tapasztal, hogy ő szerinte. Igazából a fiúk azért szeretik nálunk, mert hát nyilván azon más a technika is, de hogy ugye kevesebbet is fogyaszt, tehát én jobban pörgetem, nekik annyira nem kell azért pörgetni. Ez is olyan, hogy milyen tempót megy az ember, ugye? Ők azt mondják, hogy ez kényelmes, ez a jó. De figyelj, beajánlom őket, eljönnek, és akkor elmondják. Jó, ha van kedvük, akkor szívesen örömmel fogadom őket. Tehát engem hol ismertél meg, milyen túra volt az első, amikor találkoztunk? Horvátország, csajos túra, ahova véletlenbe estem. Ezt akartam mondani, ha jól emlékszem, akkor ott úgy ilyen utolsó napokban volt az, hogy... Azt hiszem szerdán indultunk talán. Na, én hétfő este jöttem haza Horvátországból, akkor kint voltam, azt hiszem családdal. Hazajöttem, és kedd reggel láttam meg, hogy van egy lemondás, és hogy itt csajok mennek motorozni, meg mit tudom én, és akkor így gondolkodtam, mondom, végül is amúgy beleférne, és akkor így nézem, és akkor írtam, ugye, hogy hát akkor én mennék végül is. Akkor visszaírtak, hogy enyém a lehetőség, és akkor este összepakoltam, reggel fölültem a motorra is, és akkor találkoztunk a benzinkúton, úgyhogy nekem ez ilyen spontán volt nagyon. Senkit nem ismertél? Nem. És nem is tudtam, hogy van ilyen túra, vagy mit tudom én, vagy hogy van ilyen szervezés, amúgy tökre örültem neki. Mármint, hogy általánosságban nem tudtad, hogy léteznek sem, ilyenek? Igen, már nem csak rólam, hanem hogy úgy szerveznek emberek ilyen túrát, ahol... Hát nyilván, nem tudom, egy-két híresebb ember, akik csináltak ilyet, az úgy megvolt, hogy tehát akkor csinálnak. Még akkor nem voltam híres, értem? De igen, akkor még nem ismertelek. De
de így nem tudom, így tetszett az ötlet is egyébként, hogy csak csajok, és mondom, tök jó. Még én is akkor kicsit ilyen visszafogottabb voltam, visszafogottabban motoroztam. Mondom, ez tök jó lesz nekem is, ilyen tök jó kis lecke. Megmondom, megismerek új embereket, meg hát azért 80%-ban fiú barátaim vannak, és mondom, hát hogyha sikerül valami csajt is összeszedni, így barátságba, és hát ugye a Noémit ezt És neked hát sikerült. köszönhetem, igen, aki azóta is velem van, jóban, rosszban. Úgyhogy nem ismertem senkit, ott álltam, így néztem körbe, úristen, mi lesz ebből, mindegy, megyünk, motorozunk, mondom, hogyha úgyis, És milyen, ha így emlékszel rá, milyen benyomás volt így az első, amikor ott úgy elkezdtem mondani a dolgokat a kúton, meg elindultunk. az szimpatikus volt, meg az, hogy elég összeszedett voltál, meg mindent elmondtál, nem tudom, segítőkész Vagy hát ha voltál. valamit kihagytam, azt nem tudjuk, mert Igen, kihagytam, ugye? igen, igen, de hogy így szimpatikus volt, meg tök jó volt így rá hagyatkozni másra, és csak úgy menni mások után, mert általában az túrákat én szervezem, és most így jó volt egy kicsit elengedni magam, és csak úgy Mármint, hogy menni. előtte is te Nem, szervezted, vagy igazából előtte nem azóta? motorral, de a nyaralásokat, a Ja, mindent, értem. tehát a látnivalókat, nem vagyunk egy ilyen tengerparton fekvősek, senki a családba, és hát így a utazásokat, meg mindent az általában az én feladatom. Azóta, meg ugye a motorozással kapcsolatban a túrák is az én feladatom, de nem tudom, nekem nagyon tetszett, szimpatikus volt az egész, amúgy a csajok is aranyosak voltak, tehát nagyon sokat nevettünk, nagyon jól éreztük magunkat, ugye vicces volt az egész, hogy történtek azért érdekes dolgok is, és nem tudom, én egyébként ezt csak ajánlani tudom mindenkinek, mármint főleg a lányoknak, akik szégyellősek, vagy nem akarnak fiúk előtt motorozni, vagy még éppen tanulnak, mert amúgy tök toleráns vagy, meg türelmes, és mindenkivel, és hogy nem kell ettől félni, hogy úristen, én lassú vagyok, én nem merek velük elmenni, vagy valami, mert az pont erről szól, hogy itt tanulhattunk, úgymond, idézőjelbe, tehát nem volt az, hogy valaki következő megállónál megállunk, és hát na jó van, vagy fordulj vissza, vagy tanulj meg motorozni, vagy nem tudom, hogy nem lehet ilyen tempóval, hát feltartasz mindenkit, bármi ilyesmit, tehát hogy semmi erről nem volt szó. Jó, mondjuk nem én mentem utolsónak, meg a Noémi, ugye, Igen. ebben a csapatban, de hogy a többi lányjal szemben is, hogy ott voltál velük, csináltad, és akkor ugye mi is bevártunk mindig titeket, és akkor találkoztunk, akkor meg ugye együtt csináltuk a programokat. Tetszett a program is, hogy én már voltam az összes helyen ezek közül, de itt tök jó volt így együtt elmenni. Tök jó, hogy a túrában vannak ilyenek is, mármint, hogy nem csak a motorozásról szól, hanem azért egy-két látványosságot ugye megnézni, megállni, fényképezkedni, stb. Na hát is tök jó, hogy ott voltál velünk, mert ugye a fényképezésnél, ott a tengernél ott azért tök jó volt, hogy egy fiú tologatja a motort, és nem nekünk kell. Tehát én ezt tényleg ajánlani tudom mindenkinek, szerintem ebből tök sokat lehet tanulni. Arról nem beszélve, hogy megtanulhatja a csapatban motorozást, ha esetleg valaki például még most kezdte a motorozást, tehát mi is a lányokkal, én is ott tanultam meg egyébként, tehát az, hogy kézzel jeleztünk egymásnak minden eseményről, és ezt megértettük, és tudtuk, hogy mit mutat a másik, és mire kell figyelnünk, így nem tudom, ez is úgymond egy tapasztalatszerzés. Úgyhogy Igen, mert én azt gondolom egyébként, hogy sokan azt gondolják, hogy, és itt most nem erre a kis létszámú, mert igazából ez egy kis létszámú volt ahhoz képest, amik néha most már így összegyűlnek, és sikerül menni akár külföldön, belföldön. Még a kis létszámúnál nem is nagyon jön ki, de nagyobb létszámúnál azért az, hogy csapatban motorozunk, az azért az nem egy olyan triviális dolog, hogy így csak így menni kell. Tehát, hogy azért ott is vannak szabályok, amiket külön be kell tartani, és külön figyelni kell rá, hogy ne hulljon szét a csapat. persze nyilván, meg hogyha leszakad a fele, meg mit tudom én, akkor azért be kell várni, meg ilyenek, de például ilyen nagy létszámú motorozást én annyira nem kultiválom már, mint biztos, hogy egy Hát nagyon azért jó nem buli. találkoztunk az egynapos Igen, túráimon. igen, mert biztos, hogy nagyon jó buli, és amúgy úgy benne is lennék, hogy akkor ott találkozunk, de ez a 70-90-nel, meg azért már nem tudom, azért 20 fő fölött, de szerintem már 10 fő fölött is,
azért már figyelni még az utolsóra is, meg folyamatosan esetleg bevárni, ha valaki így lemarad, stb. Az nem tudom, én nem vagyok ilyen türelmes, mint te. Hát 20 fő fölött igazából most a nyitótúrán 95 motor volt. Na hát, igen. Tehát az eleje még itt volt Pesten, vagy a hátulja még Pesten volt, amikor az eleje már leérkezett. Igen, tehát amikor elindultunk, még mondtam is ugye, hogy majd lassan indulunk, mert egyébként Érdre, Molkútról indultunk, Bencehegyi kilátóhoz, mondom, mire az eleje odaér a kilátóhoz, akkor indul a vége. Úgyhogy, de jó volt. Szerencsére végig egybe tudtunk maradni, nem maradt le senki. Ez nem annak volt köszönhető, hogy 30-al jöttünk végig egyébként, tehát a tempó az egy ilyen, hát nem sportmotoros tempó volt, hanem 80, 90. Tehát körülbelül ezt tartottuk, ugye a megengedett országúton, tehát most az, hogy nem akartam munkát adni a rendőrségnek, hogy 92 bírságot ki kell postázni. Az első füzet. Nálunk így van. Úgyhogy attól még kipostázott volna 95-öt, tehát azon nem múlik, hogy kifizeti, de hát ott vannak szabályok, amiket inkább betartok annak érdekében, hogy ne az legyen a kép, kialakult kép ugye kívülről a motorosok irányába, hogy na ezek megint randalíroznak, bár egyébként úgy is megkaptuk, hogy mekkora területet lezárunk azon az úton úgymond, és nem úgy lezárni, hanem hogy elfoglaljuk, hogy megyünk azon a, nem is tudom, szerintem 500 méter, 600 méter volt, de lehet, hogy még több is volt egyébként, amit elfoglaltunk. Hát motor, igen. Még lehet 1 kilométer is volt, amit elfoglaltunk, és hogy hát jött ilyen komment, hogy hát ez mi alapon, meg minek, meg miért, meg hogy jövünk mi ehhez. Tehát nem támadó jelleggel, hanem ilyen magyarázó jelleggel volt. Nem az irányomba kimondottan, de olvastam ilyet, úgyhogy ez bármelyik ilyen csapat, irányvonal, a biciklisek ugyanúgy lezárják a félvárost. Futásért ugyanúgy lezárják a félvárost. Igen. Ez így havonta nekünk egyszer, vagy 2 havonta egyszer van egy ilyen, és le se kell zárni a várost. Tehát mi csak haladunk. Igen. Haladó úttorlasz vagyunk folyamatosan, tehát vagy útakadály többi autósok számára, de igyekszünk azért nem föltartani senkit ezzel a tempóval pont azért, hogy ne. És szerencsére mindig sikerül úgy véghez vinni ezeket, hogy eddig le is kopogom, nem volt még baleset. Tehát 5. éve csinálom ezt, vagy ez a 6. éve, akár az egynapos, a külföldieket, azt hiszem, azt már még csak 4 éve, és nem volt még ilyen számottevő baleset, ami említésre érdemes lenne. Tehát, hogy valaki rommá törte magát, kórházba került, vagy valami, tehát, hogy nem volt egyszer, volt egy olyan, hogy valaki véletlenül 20-szal körülbelül beleszaladt az előtte lévőbe, az meg eldőlt a motorja. Ennyi. Tehát, de egyébként semmi komoly probléma nem volt ebből se. Én is csináltam Horvátországban. Igen? A kanyarban nem borultam föl. Eldőltem, mint a rohadt nád. De hol? Hát ja, de nem a túrámon. Dehogy nem, Horvátországban. Te állítottad fel a motoromat. Amikor megállt előttem az autó, és ugye ilyen döntött visszafordító, és hát persze, hogy azt a lábamat tettem le, amikor jöttünk hazafele, és annál a vízesésnél, vagy hol volt. Tudom, most már így beújult. Rástoknál. Emlékszek. Úgyhogy hát ott is, hogyha mondjuk ott nincs ott egy, most nem azt mondom, hogy hozzám hasonló, de egyáltalán egy erősebb nőknemből, akkor nem tudom, hogy így 3-4-en neki rugaszkodtatok volna, mire fölállítjátok. De aranyosak voltak a csajok, mert mondták, hogy ők otthon így szállnak le a motorról. Vele először fordult elő, Úgyhogy de akkor összességében jó volt az a túra. Ezt egyébként öröm hallani, hogy ajánlod a többi hölgynek is ezeket a túrákat. Igen, én mondjuk őszinte leszek, azért tettem le róla, mert nincs rá jelentkező. Tehát Noémi egyébként szorgalmazta azt, hogy össze legyen újra hozva ez a csapat, vagy egy hasonló, hogy így menjetek így lányokkal, de én mondtam neki, hogy én szívesen elviszem, leszervezek mindent, elvezetem a túrát, kinézem a helyeket, mit kell megnézni, hogy kell, az egészet levezetem, de mondom, az embereket te hívod, mert hát igen, neked nehezebb helyzet van, meg a lányok amúgy is ilyen. Rossz tapasztalatom van, úgymond, tehát itt össze tudtam hozni
azt az X mennyiségű lányt, ugye, akivel mentünk, viszonylag egyszerűnek tűnt. Tehát nem tűnt nehezebbnek, mint a többi túra, Kordukált túra, ugye, amiket megszerveztem eddig. De utána még szerettem volna szervezni, sőt tavaly, és ezt Noémivel is kibeszéltük, és inaktívak a lányok. Tehát így jövök. Nem mernek szerintem. Jövök, de amikor oda került Facebookon a sor, hogy akkor fizetni kell, szállást, stb. Mindent, akkor így nem reagáltak semmit. Az mondjuk durva, mert... Tehát, hogy így abból a 10 mentünk volna, azt hiszem abból a 8 lányból reagált 2. Az igen. A többi még csak rám se írt. Semmi. Hogy figyelj, ne haragudj, nem tudok menni, vagy valami. Úgyhogy ezért tettem le, és azért mondtam Noéminek, hogy ha szeretnétek, én tehát nem állok ellene, de nem vagyok ellene, de az emberek összeszedés, és az ő reszortja lesz. Úgyhogy... Ja, az mondjuk érdekes, mert azóta, hát nem tudom, én például a Noémin kívül senkivel nem tartom a kapcsolatot. A Krisztivel találkoztunk egyszer azóta, ilyen karácsonyi vásárba elmentünk együtt, 3-an, Noémivel együtt, de azóta én egyik lányt se láttam, tehát hogy így nem tudom, hogy eljönnének-e, vagy lenne kedvük hozzá, vagy bármi ilyesmi. Nem tudom. Nem biztos, hogy ugyanaz a csapat már úgy összejönne. Igen, én is erre akartam kiukadni, hogy nem de tudom, hogy attól függetlenül mondom, hogy bármelyik másik, az megbeszélés kérdése. Csak ő most már adott esetben a te részedről is. Akkor most már ugye motoros túrákat is szervezed így baráti társaságoknak ezek szerint a kis csapatba. Mennyire igényelnéd egyébként azt, hogy ahogy a csajos túrán is, hogy te csak mész valaki után? Vagy most már inkább átbillentél arra, tehát, hogy... hogy egy ilyenben egyébként benne lennék én is újra. Hogyha épp úgy jön ki a lépés, hogy még azért arra is tudok félretenni és szakítani, mert azért elég sok pénz elmegy ezekre a túrákra. Tehát amúgy benne lennék, mert tök jó buli volt, és nagyon jól éreztem magam, és tök jó lenne csak úgy menni megint valaki után, és nem foglalkozni semmivel, se a szállással, se semmivel, ami ilyen szervezés, de amúgy most ezzel nem akartam rosszat mondani, mert amúgy imádom én is csinálni. Tehát nagyon jó érzés az, gondolom te is ezért csinálod, amikor a végén mondjuk meghallgatod őket, hogy tetszett, jó volt-e, mit tudom én, és azt látod, hogy mindenkinek fülig ér a szája, és tetszett, és boldog, és mit tudom én, és szerintem ez tök jó érzés, és ezt én is imádom. Tavaly szerveztem meg az első túrát, ez a Bosznia, hát Horvátország kör volt, ez minden nap máshol aludtunk. Mondjuk ez hány napos volt? Vagy hány éjszakás? 5 éjszaka, 6 nap, azt hiszem. 5 éjszaka, 6 nap volt, mert így mi is csináltunk ugye programokat is, meg kellett azért egy kis pihenős nap is, mert azért sportmotorokkal tényleg most az, hogy minden nap mész 600 kilométert azért. Ez akkor végig sportmotorok voltak? 2 kivételével sportmotorok voltak, igen. És hogy oldottátok meg egyébként a csomagszállítást ezen? Hát a csomagszállítás egyébként, hát ugye a te túrádra is mentem, úgy indultam el én is, tehát hogy föl volt rakva ugye a hátsó ülésre a nagy hátizsákom, és akkor elől a tanktáska tele, és hát mindenki így pakolt, de hát ugye indulás előtt Noéminek megadta a motorja magát, és úgy volt, hogy ő nem is fog jönni, aztán pár óra múlva fölhívott, hogy hát ő ezt nem hagyja ki, úgyhogy beül a kocsiba a gyerekkel együtt, és ők jönnek utánunk, mondom, király. Akkor van ki hozzá és akkor meg volt oldva a csomagszállítás, úgyhogy Noémi bevállalta ezt kocsival, és jött, és amúgy milyen szerencse, mert hogy amúgy az én motorom is megadta magát Boszniába, és haza kellett küldeni. De akkor még a fekete R6-os? Fekete R6-os, igen. Valahol a Jajce vízesésnél ott úgy döntött, hogy ő nem jön velünk tovább. Úgyhogy ott ment a tanakodás, hogy most mi legyen, esélytelen volt már tovább menni vele. Folyamatosan leállt, rángatott, rázott a fék, nem tudom, így mindenki jött rajta, ami kijöhetett. És igen, ott a vízesés környékén ott úgy döntöttünk, hogy akkor ezt a motort haza kell küldeni. Hát persze elég mérges voltam, én szervezem a túrát, meg én hoztam össze a programokat, mindent, és hát amúgy első gondolatom az volt, hogy én is megyek haza, mert nagyon mérges voltam.
nagyon Aztán hogy felbosszantott. oldottátok meg egyébként úgy, ugye? És úgy oldottuk meg, hogy onnan még nagyon messze volt egyébként a szállásunk, és már délután volt, úgyhogy a fiúk azok elmentek előre elfoglalni a szállást, én meg Noémivel ott maradtam a kocsiba, és vártuk a mentést. Jöttek ki trélerrel a motoromért, és akkor hazavitték, de hát nagyon vicces volt, mert ott ültünk Noémival ketten a kocsiba, mert tök sötét volt, hát nem is tudom, valamikor éjfélkor értek oda a motorért. Úgyhogy És akkor még onnan nagyon messze volt a szállás. Igen. De akkor ti már oda nem is mentetek, csak a következőre, nem? De mentünk. Hát az volt a vicces egyébként, hogy ott ültünk így a sötétbe, egyébként az erdő szélén, vagy nem is tudom, hogy hol ültünk, így ülünk a kocsiba, a motor a kocsi mögött letámasztva, és jöttek ilyen elég fura, érdekes emberek arra a környékre, és így nézegették a motort, és így nézek Noémire, mondom, figyelj, hogyha elviszik, akkor megyünk tovább a picsába, mondom, én ki nem szállok, az biztos. És ott nézegették, na aztán végül nem vitte el senki a motort, úgyhogy érte jöttek, felkötöttük, elvitték, és akkor Noémivel elindultunk Monsztárba, ugye ott volt a szállásunk, hát hajnali 4-re értünk oda, és akkor úgy döntöttünk, hogy mi már nem alszunk, megnézzük a várost, ha már odáig elmentünk, úgyhogy mi még egy órát sétálgattunk a városba ketten, és indultunk tovább. Úgyhogy... És azt hogy fogadták a többiek? Hát igazából nem nagyon tudtak mit csinálni, tehát nem volt választásunk, tehát azzal a motorral ugye tovább nem lehetett menni. Én ugye beültem Noémi mellé a kocsiba, de már másnap reggel már utasként folytattam a túrát, tehát akkor felültem a Zoli mögé, ugye az S1000-re, és hát elég jól elbohockodtunk. És onnan irányítottad az egész csapatot. Igen, és mentünk előre, és akkor onnan csináltuk a túrát, fölmentünk ugye a Biokovóra, nem is tudom még hol, lementünk Zadarba mi is az Orgonához. Milyen tapasztalatotok volt a Biokovónál? Jó volt egyébként. Látványra? Én tériszonyos vagyok. A fölfele út? A fölfele úttal nem volt gond, ugye ott fölmentünk, ott a Noémit meg a lányát is fölhoztuk motorral, mert kocsival az esélytelen lett volna. Nagyon sokáig értek volna föl, de így azért, hogy kocsik mellett el tudtunk menni, így azért elég sokan voltak, és így motorral azért könnyebb volt a feljutás. És akkor fölmentünk, az vicces volt, mert én ugye tériszonyos vagyok, tehát nem nagyon mertem kimenni, de mindenki ott csesztetett, hogy egy közös kép, meg mit tudom én, úgyhogy csukott szemmel így kézen behúztak, így fogták a kezemet, aztán egy 4 kézláb kimásztam valameddig, hogy körülnézzek, de amúgy gyönyörű szép volt. Egyébként tehát... azt tudod, hogy hiába csukod be a szemet, ha lezuhansz, úgyis lezuhansz. Hát, nem mondd. Nem ott is volt olyan egyébként, aki, mikor mi voltunk fent, akkor nagyon félt, tériszonyos volt, hogy kapaszkodott a korlátba, én megmondtam neki, hogy ha hiába fogod a korlátot, ha leszakad, akkor korlátostól szakad le. Tehát, hogy de talán nem is az az érzés, hogy leszakad, hanem maga csak az a félköríves üvegrészig mentetek föl, vagy mentetek tovább? Nem, csak a félköríves üvegrészig. Érdemes majd legközelebb, ha mentek oda, akkor tovább menni. Még egy 11-2 kilométer visz szerpentin fölfele. Ott hát majdnem hasonló út, mint ahol jöttetek, a félköríves rész kilátóig. Annyi különbséggel, hogy ott van már egy olyan rész is, ahol igazából, tehát még szűkebb az út, és csak egy szallagkorlát van ott úgy melletted, és ott úgy csak a szakadék, és volt nekem olyan, hogy így mentünk fölfele, és így jöttek szembe. Autó. Tehát, hogy ott úgy megállsz, ő is lelassít, és akkor így elmatekoztok, és közben így támaszkodok a korlát fele. Urodat semmi nagyon. Na jó, én ezt nem biztos, de majd a többieket úgyhogy olyankor én mindig azt csináltam, hogy amikor beláthatatlan kanyar van, ugye akkor nyomom a dudát, mint az állat, hogy ha valaki jön szembe, akkor hallja, hogy én jövök. Vagy egyáltalán valaki jön. Úgyhogy... Ezért is jó nézni egyébként a túráidat, mert onnan is jó ötleteket lehet meríteni. Mármint a... Például a Biokovót is nálad láttam egyébként. Ja, igen, mert akkor ugye csak Zadarig mentünk le. És akkor utána hogy jöttetek vissza? Zadar, mondtad? Zadar, ott megálltunk ugye az Orgonánál, és akkor a Nin mellett, ott a homokos tengerpart mellett ott volt egy VRST, vagy nem is tudom mi a VRSI
azt hiszem ez a neve annak a falunak, és ott volt egy ilyen medencés házat béreltünk ki. Aha. Ott volt a következő éjszakánk, az nagyon jó volt, mert 40 fok volt, mire odaértünk, és így kb. A udvar közepén a bőrruhák lenne a földön, és így mindenki benne a medencébe, tehát bele se pakoltunk semmit, egyből ugrottunk bele. Akkor ott ugye hajnal 2-3-ig mulatozás, és akkor utána mentünk föl Zengbe. És akkor ugye Zengig megálltunk a fagyizóba, amit akkor is ajánlottam, amikor ugye együtt voltunk, azt nagyon szeretem azt a fagyizót. Fölmentünk Zengig, és akkor Zengből mentünk utána haza. Tehát hülyeséget mondok, mert 4 éjszaka volt, és 5 nap. Igen, mert első az Papuk volt nekünk. És akkor ott is felmentünk a vízesésre, kirándultunk is, bőrcsizmában, nagyon jó volt motoros csizmába lemenni ott a vízesésig, meg vissza. A sportcsizma az erre született. Ja, igen, az kifejezetten kényelmes volt, kívánta a testünk. Úgyhogy ott voltunk Papukon, ott volt az első éjszakánk, és akkor második volt Monsztárban, és akkor utána ez a Vieresi. Szóval volt Papuk. Papuk. Igen. És az Horvátország, ugye az, hát ott a boszniai határtól nem messze, Pécsnél kell ott lemenni igazából, vagy Mohács környékén, és akkor... De arra is érdemes egyébként elmenni, mert gyönyörű szép, tehát már az útról látod az óriás nagy vízesést, ugye ott is ilyen kis kanyargós út, hát annyira kell figyelni, hogy ugye amikor fölmész a vízesésig, addig azért egész jó aszfaltos út van, viszont ugyanarra is kell visszamenni, mert a másik irányba is le lehet menni, de ott végig kavics. Tehát az ilyen 15 kilométeren keresztül, ami neked nem okoz problémát, én a sportmotorokkal nem mentem arra, de előtte ugye voltam kint kocsival. És... Ismerek olyan embert, találkoztam, kezet is fogtam vele, aki egy 1002 VFR-rel, ugye a sporttúrával ment ilyen kavicsos, ilyen úton lefele. Az remek lehetett. Hát lement. Arra ment az út, jött utánam. Nem örült neki nyilván, de lejött. Ő volt az egyedüli, és aki meg át kellett volna jönnie azon az úton, mert át tudott volna, szerintem, az meg nem jött át. Úgyhogy a végén, ez a tavalyi Erdély. Erdélyben nem tudom, hogy mennyit jártál. Voltam. Most augusztusban volt ott is motoros túránk. Transfogaras, Transalpina, meg Békásszorosnál ott ugye nagyon jó az új út. De az nagyon kint van, keletre, nem? Békásszoros? Igen, hát az már messzebb van. Ott is úgy voltunk, hogy máshol aludtunk, így éjszaka. Tehát általában megyünk mindig tovább. Tehát akkor 99 nagy részben mindig körtúrákat tesztek, igen. Nem pedig csillag. Igen. Volt nekem is ugye körtúrám, egy pár. Az se rossz, mert több mindent meg tudsz nézni. Csak a reggeli összepakolás. Csak igen, tehát úgy kell logisztikázni mindig a pakolással, hogy ugye minden elő legyen, de közben minden ne kelljen semmit előszedni. Igen. Mert utána másnap reggel mentek tovább. Hát volt sok ilyen túrám nekem is. Most én megpróbáltam az ilyen nagyobb csapatokkal inkább ráállni, és a nagyobb csapat az ilyen 10 plusz fő, akikkel megyünk most már külföldre. 14-en voltunk most ugye húsvétkor Horvátországba, 16-an megyünk, nem, 22-en megyünk pünköstkor Horvátországba, és ezek inkább csillagtúrák. Igen, de ezt meg is értem, mert azért úgy picit kényelmesebb. Igen. Tehát azt, hogy elmentek 5-6-an ugyanennyi motorral mondjuk maximum egy körtúrára, olyanokkal, akiket ismersz, az úgy oké, mert azokkal kivitelezhető. Nem is feltétlenül az, hogy olyanokat, akiket ismersz, hanem akik már tapasztaltabb túrázók. Mert ugye aki még úgymond tapasztalatlanabb túrázó, az ezt hogy pakolja, meg akkor még pakolászik, meg akkor még készülődik, akkor már mindenki kész van, és akkor így indulnak, még elmegyek WC-re, meg fogatmosok. Hát mondom, ezt eddig kellett volna. Tehát, hogy... Igen. Tehát, hogy azért vannak ebben olyan dolgok, ami igényel rutint. Tehát, hogy lehet körtúrázni is, de azt inkább olyanokkal, akiket
Jó, hát Boszniából tanulva egyébként Romániában mi trailerrel mentünk ki, tehát Igen? volt kocsi, valameddig kimentünk trailerrel, és akkor utána mentünk a motorokkal. Azért ott volt Hát a biztonság. én még odáig nem, hogy mondjam, nem azt mondom, hogy fajultam, de nem jutottam, de egyébként most is, mikor voltunk Horvátban, akkor is volt egy magyar pár, aki trélerrel hozta ki igazából a motort, itt De elmotorozgattak, azt sportmotorral voltak? ráadásul nem. Ne. Egy MT-07, meg egy 1000-es V-Strom. Hm. És Ráadásul. miért? Hát azt nem tudom, hogy honnan jöttek. Tehát, hogyha mondjuk, teszem, azt Debrecenből jöttek le, Nyíregyházáról. vagy akkor még Nyíregyházáról, megértem. azt nem tudom, hogy honnan jöttek, de alapvetően gondolom nem Letenyéről hozták el oda, vagy Zalaegerszegről, de egyébként én sem mondom azt, hogy sokkal rosszabb. Tehát, hogy rengeteg pénzt, időt meg tudsz vele spórolni, Igen. hogy eljussál olyan helyre vele, Ahol meg már autópályán, élvezed a ahol már motorozást. élvezed a motorozást, mert autópálya, azt most Elkopik a gumi, mire ide vagy kiérsz. oda, de azt nem élvezed igazából. Igen. Tehát most sportmotor ide vagy oda, azért azt sportmotorral azért nem jutsz el messzire autópályán, mert nem tudsz annyit utat föltenni, mert Igen. akkor még vissza is kell gyere. Pontosan. Meg arra azért nincsenek dobozok, stb. Nincs doboz, Tehát, tehát ha hogy fölteszed, azt úgy kell föltenni, hogy ne essen le. igen. Én úgy mentem el Svájcig, hogy volt egy nyeregtáskám, lelógott oldalra, azon volt egy olyan üléstáska, aminek az oldalát ki lehetett bontani, és így rálógott a széle a nyeregtáskára is ráadásul, plusz fölfele is. Hatalmas, és akkor elő még volt egy tanktáska, amit szintén meg lehetett emelni, és azt is kicsit megemeltem, és így körbe voltam védve teljesen. Hát kimentem, de nem mondom, hogy kényelmes volt nagyon. Így utólag visszagondolva, de nem volt szerintem annyira vészes, de igen, tehát azzal se lehetett száguldozni nagyon, mert Igen. attól tartok, hogy mikor fog leesni róla. Hát ilyen körtúrában most ilyen közelben, amik vannak, ilyen Horvátország, Szlovénia, Ausztria, Bosznia akár, tehát ezt simán lehet hozni szerintem, így sportmotorral is, de például erre is azt mondom, ugye Romániába, oda már azért kényelmes volt, hogy trailerrel mentünk, és akkor csak onnan kezdtünk el túrázgatni. Sokkal jobb volt, nem koptattuk a gumit se, ugye, és nyilvánvalóan olyan helyeken motoroztunk, ahol már élveztük a motorozást, és nem csak az egyenes autópálya. Tehát amúgy jó ez a tréleres dolog szerintem. És ezt van saját, vagy béreltétek? Nem, béreltük. Ez milyen összegbe fájnak egy Ez ilyen? egy nagyon jó kérdés. Most így nem is emlékszem vissza hirtelen, de szerintem valami 5 és 8 ezer forint per nap. Kellett kauciót otthagyni, nem akarok hülyeséget mondani, de valahol de olyan 10 alatt, 10 alatt között. Akkor Aha, körülbelül egy igen. per nap. Igen. És akkor azt mondjuk, ha összedobjátok, ez mennyi, hány motoros volt? 4. 4 motor fért rá? 4 sportmotorral. Igen. Hát ha 4-en összedobjátok, azt 4 napra elmentek, már jól jártak. Igen. Na, mindenegyik fizet egy meg napot. Ugye a benzincét dobtuk mindent, és akkor azért mondom, hogy alapvetően nem 4 motorra kell autópálmatricát venni, csak egy autóra. Pontosan. A motorrendszámokat letakartuk. Ja, ezt úgy kell persze, mert egyébként ez nem jó. Nem 4 motorba tankoltok benzint egy autóba. Nem koptatjuk a gumit. Nem 8 gumikopik, csak 4. Úgyhogy igen, szerintem, hát én még nem tartok ott, de én is húzok ebbe az irányba. Vagy még a másik az, hogy vonatoztatni. Mondjuk arra még nem gondoltam. Például, hogyha nyugatnak akartok menni, akkor ajánlok egy olyan lehetőséget, hogy Bécsből ki tudjátok vinni vonattal mondjuk egészen Ausztriáig, Ausztria végéig, tehát majdnem Svájcig vonattal, vagy akár tovább is egyébként vonattal, és akkor ott motoroztok a... Svájcban mennyire szigorúak egyébként? Mennyire vannak ott trafipaxok, rendőrök, mennyire nézik a motort, hogy gyári, nem gyári? Én, ha jól az információ, nem kell hozzá elmenni Svájcig. Tudom, hogy Ausztriában már ott elbukik az ember, és ki se jut Svájcig. Igen, de Svájcban is legalább annyira... De Svájcban így a tempó miatt, meg... Svájcban is legalább annyira figyelik, ott se
senki se. Tehát, hogy mindegy, hogy neked most egy Maserati van, vagy egy BMW-d, vagy bármilyen sportautó, sportmotor, bármi, ott mindenki annyival megy, amennyi ki volt ott írva a kis Tehát akkor kerektáblára. ugyanaz, mint Tehát ott muszáj Ausztria. nagyon betartani, mert ott is keményen bírságolnak. Ja, Szlovéniában is tudom, hát az is egy nagyon vicces eset volt, 3 motorral voltunk kint, én mentem középen, csak én kaptam csekket. Igen. Nem értem. Ez volt Akkor a előttem is egy lopott motoros, motorral meg voltak. mögöttem is, de én mentem középen, és csak én kaptam. Hát mondom. Többiek akkor lopott motorral lehettek biztos. Úgyhogy ott is figyelik, érdemes rá figyelni, hogy ne menjen gyorsan az ember. Ott még a GPS is azt mondja egy ilyen 100 kilométeres szakaszra, hogy 2,5 óra. Tehát Értem. ott kiúlik a hajad, mire Mert eljutsz A-ból Svájccal én B-be. is szemezgettem Főleg, egyébként. ha nincs autópályamatricád, ott meg, ha azóta nem változott a rendszer, hogy mennyi drágult, azt nem tudom, ha drágult, de legutóbb, mikor én voltam, akkor információim szerint valami 40 frank volt az autópályamatrica, az ugye olyan 400 forinttal számoljuk a frankot, egy picit talán több, de nem vagyok benne pontosan, most biztos, hogy most mennyi. De olyan 12-3-4 ezer forint körül van az autópályamatrica, viszont az náluk egy éves, és ott nincs más. Azért mondom, ha azóta nem változott a rendszer, mióta az utolsó információm birtokába kerültem, akkor gyakorlatilag ott csak éveset tudsz venni. Tehát lehet menni júliusban is egyszer, augusztusban is egyszer, meg. Akármikor, persze. Nem, de akkor az inkább autós túra lesz, úgy érzem. Úgyhogy pedig motorral megéri. Tehát megéri most ezt leszámítva. Azt, hogy mennyire gyári, igen, azt azért figyelik. Én idén, ha megyek majd nyugatnak, akkor hát visszacserélem a gyárgabot. Én is. Mert jobbnak látom azt, hogy elkerüljük a konfliktust, ami ebből adódik, mint hogy megkockáztassam. Ez is lehet, hogy nem fogunk találkozni sehol se rendőrrel, lehet, meg se állítanak, mert és akkor nekem még nem is egy olyan hangos a motorom, ugye a nem gyári dobba, mint mondjuk egy sportmotor, sor 4-es. Úgyhogy és idénre még, vagy hát idénre, vagy akár jövőre, vagy azután, mik a motoros tervek? Hát most idén szerintem több kicsit fogunk csinálni. Szóba jött Stelvio, de oda több napra kéne kimenni, és szerintem abból az összegből, amiből kimennénk Stelvio-ra, abból az összegből megcsinálunk 3 másikat. Tehát, hogy... Ez igaz, viszont nem mindig csak ezt nézd. Persze, nyilván. A látvány menni. is. Igen, én tudom. Pont ugyanebből az okból kifolyólag mentem tavaly, talán tavaly előtt is, meg idén is inkább nyugatra, vagy picit délre, ugye Horvátország irányába, vagy nem nyugatra, bocsánat, keletre, mert hát más. Tehát ugyanabból az árból... Hát én tudom, voltam kint már autóval, tehát hogy... Igen, tehát ugyanabból az árból dupla annyi, vagy tripla annyiba kerül ugye nyugat, mint kelet. Igen. Azért hasonló Erdély is, mint Ausztria, de mégse. Tehát vannak hegyek, vannak zöld füves területek, de valahogy mégse ugyanaz, de nem is kell, hogy ugyanaz legyen. Tehát... Persze. El fogunk menni oda is, csak most, hát ugye ezt mi meg szoktuk közösen beszélni, hogy mi fér bele, mi nem, kinek, hogy, mi lenne jó, és akkor általában hozunk egy döntést. Egyébként ez a döntés még nem született meg idén, de mondom, ez van tervben igazából, hogy van egy ilyen ausztriai, van egy Lengyelország, van egy Erdély ismét, meg egy Horvát-Bosznia. Tehát ezek lennének a kisebbek. Merre? Zakopánéig bezárólag, vagy még mentek Auschwitzig elmegyünk, és akkor az nincs messze tőle. Tehát az már nincs messze, igen. De hogy ezek csak ilyen 2-3 naposak. Ott tervezitek is megnézni egyébként magát a Auschwitzig? Igen. Ezt szeretnénk megnézni. És idegenvezetővel? Tessék? Idegenvezetővel? Idegenvezetővel? Ja, nem, szerintem csak bemegyünk. Mert lehet ott igényelni magyar idegenvezetőt, tehát van egy olyan, hogy ha érdekel ez a tanács, hogy Zakopane Info, vagy valami ilyesmi oldal, vagy zakopaneinfo.net, vagy valami ilyesmi, rákeresel Google-ön, vagy majd átküldöm, ha esetleg érdekel. Ott le lehet beszélni az oldallal,
lelevelezed velük, és akkor ők beregisztrálnak téged magyar idegenvezetővel, és akkor tényleg az idegenvezető körbe visz, és akkor Elmond mindent. elmondja, hogy itt ez volt, itt az volt, nem Csak csak hogy azt, nekünk hogy lesz erre időnk. Itt inkább ez a kérdés. hát figyelj, ez szerintem egy 2 órás művelet. Uh-huh. Tehát nem olyan nagy ez az egész, végigmentek ezen idézőben viszonylag hamar, Uh-huh. tehát hogy mennyi időt akartok rászállni, csak akkor ott Igen. ugye el tudja mondani hozzá történeteket, és egyébként azért viszonylag érdekesek voltak. Nyilván, persze mi is bizonyos- azért megyünk, mert érdekel, csak bizonyos hogy történetek, időbe mi persze. fér bele. Mi is úgy voltunk, hogy ugye mentünk ki oda, és akkor foglaltam egy ilyet, megnéztük, végighallgattuk, aztán jöttünk. Uh-huh. Úgyhogy, és akkor még, mit mondtál, Lengyelország? Ausztria, sasfészek. Bár azt már úgy pedzegettem a többieknek, hogyha már kimegyünk odáig, akkor szökjünk át egy kicsit Szlovéniába is. Fölküldeném őket a Triglavra, mert én már megjártam sportmotorral, és csúnyán kiestem a komfortzónámból. Igen? Azon az úton. Hát a 32. ajtókanyarnál letámasztottam a motort, és közöltem, hogy belerúgom a szakadékba. Tehát, és elsétáltam mellőle, úgyhogy állt a kocsisőr mögöttem, meg előttem is, és én úgy gondoltam, hogy most vagy fölsétálok, vagy fölmegyek Szamárháton, vagy nem tudom, de a kezem már így remegett. Tehát, hogy az egysávos, hajtőkanyaros, macskaköves kanyar, De nem egy sávos, az 2 Tehát- sávos. akkor lehet, hogy nem a A Triglav. Mangárt. Nem a Mangárt. A Mangártra fölmentem. Mert a Hisztényel Triglav az föl. 2 oldalról megközelíthető, egyik oldalról a déli oldala, vagy várjál? Az De most északi ez a oldala 60-valahány hajtúkanyaros hegyről beszélek. Az a Triglav. Így van. Akkor jól mondom. Az északi Igen. részénél, vagy lábánál vannak a macskaköves részek, Igen. a délinél, én délről mentem fölfele, ott meg egy patak mellett mész el először, az vezet föl, de az dupla sávos. Én legalábbis úgy emlékszem rá, hogy az végig... Lefelé a macskakövesnél ott sokkal szélesebb az út, mint a másik oldalon. Uh-huh. Ott azért már nem fér el egymás mellett szerintem Hát két figyelj, idén autó, elmegyek csak oda még hogyha- egyszer, és akkor már elmondom, hogy Én igazad nem volt, megyek vagy... oda többször, tehát nekem ez úgy egy életre vetette a kaput, tehát kocsival nagyon szívesen, vagy mondom Szamárháton fölmegyek, vagy ilyenek, de a többiek is ugye kiröhögtek, úgyhogy gondoltam rá, hogy ha elmegyünk Ausztriába, akkor átszöknénk oda, és úgy átküldöm őket a hegyen, aztán megvárom Menjetek, gyertek őket. vissza, Igen. vagy te megkerüled a Bedutó felé. Igen, erre gondoltam, hogy akkor én meg megyek addig egy kört. Stelvio se sokkal könnyebb. Tudom, de a Stelvio egy kicsit szélesebb. Már ahol. Már ahol. Igen. Én volt, hogy nem tudtam megfordulni. Mhm. Jó, valószínűleg az én kvalitásaimmal is vannak problémák, de hogy nem tudtam megfordulni, mikor jobbos kanyart kellett ugye belső íven, és közben jönnek szembe, tehát nem tudsz kimenni a szembesába, hogy minél nagyobb ívet írjál le. Átmentem a szembesába, és pont jöttek. Azt a dudált. Mondom, értem én, hogy dudálsz, hát cseréljünk akkor, azt akkor úgy könnyebb lesz. Tehát úgy felcuccolva, kempingszék, sátor, utas, 3 doboz, minden, tehát nem volt olyan könnyű azért, de föl lehet menni. Föl, biztos, meg le is lehet jönni, szóval majd előbb-utóbb ezt Lefele is könnyebb, meglépjük. mint fölfele, de... Igen. És akkor ez a idei terv, vagy ez úgy unblock? Nem, Azért ez az idei. idei. Ez az Esetleg olyan terv, ami ilyen messzibe látó, tehát hogy sokkal messzebb, amit majd egyszer tudod, hogy el szeretnél még menni oda, de Hát igazából az tök szívesen kimennék ugye Gran Canariára is motorozni, Portugália, Spanyolország, tehát ezek azok, amik ilyen messzebbik, Svájc, ugye, de azt most elbizonytalanítottál, az lehet, hogy autós lesz. Igazából ezek meg gondolkodtunk még, hogy lemenni ugye Albániáig, hogy ott a délebbi részekre, hogy egy nagyobb kört csinálni, ugye. Ezek vannak így mostanában kilátásban, tehát nagyon szívesen motoroznék Amerikában is, de ja, hát egy igen. kicsit... Jó, hát az, igen. Tehát, Albánia, akkor mennél esetleg tovább Görögország? hát igen, Az az irány, hogy Törökország, az ugyannyira nem? annyira nem. Az már nem. Az már nagyon meleg De van. szerintem ez az albániai is, ugye ez is egy ilyen körbe menős lenne, hogy Horvátba ugye vissza majd. A Montenegró. Ha úgy mész, ott is jó meleg van Gondolom. olyankor. Gondolom. És hiába mész
Bármennyivel mehetsz. Bármennyivel, 40 igen. fokban már forr a fejem. Nekem is volt olyan, hogy nekünk is, hogy mentünk Albániába, és igazából, mint amikor beteszed a sütőbe a mézes kalácsot, légkeverés 200 fokra kinyitott, benézel, hogy kész-e, és így fújja rád a meleg levegőt, körülbelül azt éreztük. Tehát ott is az már a komfortzónán túl volt, de hát menni kellett. Hát amúgy Horvátország is, amikor együtt voltunk kint, tehát ott is 42 az még fok annyira volt az meleg nem egyik volt, nap. mint nekünk az Albániában. Ott is nagyon meleg volt. Nekem ott volt a legmelegebb. Igen? Egyébként az összes motoros túrámon az marad meg bennem, hogy ott aztán tényleg majdnem csúnya szóval éltem, hogy honnan folyt a víz, de az brutál, eszméletlen volt, tehát ott nagyon kifogtuk ezt a dögmeleget. Hát azért mondom, hogy igen, nem volt hűvös, ott még egy picivel melegebb volt már, de olyankor lekerül már a kabát is. Igen. Ugye ez a sportmotor hátrány, hogy azt akkor nem tud hova tenni. Nem, azt nem. Kivéve, ha van sárpánk. Amúgy anyukám nagyon cuki volt, mert ő most fölajánlotta egyébként, hogy ő is el akar, olyan szép helyeken megyünk mindig, és hogy akkor ő fogja a gyereket, meg kis család, minden, és beülnek a kocsiba, és akkor ők jönnek oda, ahova mi motorozunk. Hát mondom, ez egy remek ötlet, mert tulajdonképpen akkor bedobjuk a cuccokat ugye a kocsiba, ők odaérnek, én meg, ha akarják, keresek nekik programot, mit csináljanak, amíg mi odaérünk, mert nyilván mi kerülő utakon fogunk menni, és hogy ez így amúgy tök jó ötlet, és hogyha van kedvük hozzá, ugye elég jó fejek, hál' Istennek, tehát értik a viccet, meg is Addams Family, úgyhogy... Tavaly futottunk bele egy ilyen autós történetbe, hogy akkor volt valaki, aki jött autóval, mert nem motorozott, aztán ennyi az egész, de hogy jött autóval, és hát nem tudott mindenhova fölmenni, ahol mi fölmentünk motorral, mert mentünk fel a transzfogaráshoz, és akkora dugó volt ott, hogy motorra ugye elmentünk a dugó mellett ilyen, de nem viccelek ilyen. Nem, ezt tudom, tehát transzfogarásra föl se küldeném autóval. Hétvége volt, ráadásul pont. Hegyaljáig áll a sor. 2-3 kilométert, de lehet, hogy még egy picit többet is előztünk meg fölfele motorral. Ő meg ott állt egy 20 percet, akkor mozdult egy autó alaknyit, körülbelül azt mondta, és így oké. Akkor visszafordult, ment máshol, ment haza szerintem, mert így nem volt értelme. De mi is úgy voltunk fent, ugye, hogyha nem motorral vagyunk, simán visszafordult, el hegyaljáig állt az autósor, és nem mozdult semmit. Igen. Tehát, hogy egyszerűen így még motorral is küzdelem volt felmenni, nem hogy kocsival. Tehát azon is csodálkozok, hát ott volt, aki szerintem 6 órát ült a kocsiba. Hát biztos vagyok benne, hát szerintem ott egy némi infrastruktúra fejlesztésre ráférne arra a fönti parkolóra, mert amiatt van ekkora sor, mert nincs parkoló, és nem tudnak megállni. Igen. Ugye a Großglocknernél, ott nem tudom, voltál-e? Nem. Ausztriába, ezt jó felemenet, majd nézzetek föl. Ott van egy akkora ilyen, hát nem is tudom, szerintem egy 5 vagy 6 emeletes parkolóház. Tehát, hogy ott ugye itt nem küzdenek ilyen problémával, mert ott felhúztak egy nagy parkolóházat, ott be lehet állni, fölmenni, mindenki elfér autóval, aki meg akarja nézni. Annak viszont meg lehet, hogy nincs akkora látványossága, hogy annyian mennének. Nem tudom. Tehát én 3-szor voltam, abból egyszer sokan voltak ott, mert sütött a nap, 2-szer meg a kutya nem járt arra szinte, mert hogy szakadt az eső, meg felhős volt, meg minden volt, tehát meg rossz idő volt. Lehet, hogy ilyen kéne oda is, és akkor nem lenne ezzel probléma. Jó, hétköznap amúgy nem gond, mert voltunk kint utána kocsival, mert én ahova elmegyek motorozni, én utána mindig elviszem oda a kislányomat is, hogy nem maradjon le semmiről, és minden motoros túra után nekem van még egy köröm autóval, és ezért Románia után is. Voltunk már kint együtt Erdélybe többször is, de még a Transzfagorás, Transzalpitán a gyerekkel nem voltam, úgyhogy oda kimentünk kocsival, és hétköznap mentünk, és hétköznap úgy mentünk fel a kocsival, hogy szerintem hát ilyen 10 perces dugó volt maximum, de nagyon maximum. Voltunk mi is hétköznap is, ugyanez, tehát hogy akkor nem volt semmi, idén már kicsit okosabban szerveztem meg ezeket az erdélyi túrákat, tehát amikor a Transzfogarashoz megyünk föl, akkor az hétköznapra esik. Igen. Úgyhogy
Úgyhogy 90%-ban úgy lesz majd idén a Mhm. erdélyi túra, Hát hogy érdemes, mert tényleg mi is még megtapasztaltuk az ezt. Alpina talán annyira nem is Ott forgalmas, nem volt gond. de ott is van forgalom, de ennyi nem, de a Fogarason igen. Igen. Meg hát aztán lefele, ugye, amikor jönnek a macik, és akkor mindenki megáll, ahogy mi is. Ja, igen, az nagyon jó egyébként, mert a GPS-en lehet követni, hogy hol van medve. Igen. Mert ugye a Google az bepirosítja azt a részt, ahol Uh-huh. dugót észlel, Uh-huh. és akkor, vagy És akkor tudod, hogy narancssárga, ott van és akkor tudom, hogy ott van Maci, mert ott mindenki megállt. Igen. Ez pont És így akkor volt így lehet nekünk is. számolni, hogy még 3 Maci lesz hátra. Igen. Nekünk is így volt, szóval nagyon szerencsénk volt, valami 13 macit láttunk körülbelül, és jöttek oda ugye az autóhoz minden. Hát jó, hát nyilván mi nem etettük őket, mert amelyik a kezedből eszik, a lábadból is fog, Igen. azt mondják. Úgyhogy ezzel nem próbálkoztunk, de amúgy nagyon cukik voltak, meg tök jó így a természetes élőhelyen látni őket, és nem rácsok mögött. Hát, őszinte legyek, nem tudom mennyire ez a természetes. Hát Én ez egy sem kicsit természetes. szkeptikusan állok ehhez a Igen. témához, hogy nem azért rakták oda őket oda, vagy nem azért rakták őket oda, hogy turista látványosság, mert igazából én nagyon sehol máshol nem hallom. Tehát Hát amúgy most a szerintem Fogaras nem. nem sokkal van messzebb az Alpinától, ahhoz képest, hogy tehát terepviszonyokban nézve, ott is simán előfordulhatna, ott meg nincs ez. Én azt gondolom, hogy szerintem meg azért vannak ott, mert rengetegen etetik őket. És a medvék ezt már tudják. Ugye most is kint volt az anyamedve, ugye, és már hozta a 3 bocsát. A 3 bocsa ugyanúgy fogja tudni, ugye, hogy itt kaját fog kapni, mert megáll az autós, odaadja a szendvicset, odaad mindent, plusz vannak félreállóhelyek, ahol gondolom kidobják a szemetüket, és eznek az illata vagy szaga ugye a medvét stimulálja, és akkor oda megy. Tehát nem tudom, hogy direkt lettek oda betenyésztve ezek, vagy maguktól jönnek pont ezért, mert hogy rájöttek, hogy ugye itt, ahol ember van, kaja is van, és ugye Romániában köztudottan nagyon sok a medve, és gondolom könnyű élelemforrás, azért egy-két okosabb fajtát, az erre motivál, Ez hogy hülye lenne oda elvándorolni, menjen. hogyha Igen. a kézkaját kapja, nem kell Igen, megküzdeni érte. igen, de ezen én is gondolkodtam, hogy lehet, de Jó, és akkor idén, vagy nagyon más idén tervek? nagyon. Hát ilyen egynaposak, ilyen itthon. Magyarországon kevesebbet motorozunk, azért itthon nem is tudom. Van egy kedvenc köröm, amit mindig megcsinálunk, vagy kétszer, vagy egyszer, amit nagyon szeretek itthon. Egy ilyen 350 kilométeres kör, az föl Salgótarján, Balassagyarmat, Cered, akkor le Pétervásárra, Sirok, Bükszék, mert ott ugye Igen. felújították az utat, ott brutál jó menni, és akkor onnan át Parád, és akkor föl a Mátrába, és akkor vissza Galjatatőn meg le hova, Pásztóra. Ott van a fakanalas vendéglő, imádjuk. ott szoktunk megállni kajálni, és akkor vissza a 21-esen. Tehát így ezt szeretjük, meg maximum este bemegyünk így kajálni, vagy bármi a városba, de azért itthon azért annyira nem motorozunk. Tehát ez az útminőség, meg minden, ez ilyen hosszabb túrákat itthon nem szervezünk. Hát meg aztán a sportmotorral könnyebb is leesni. Igen. Az ilyen utakon. Úgyhogy jó. Hát köszönöm szépen, hogy eljöttél. Az 1000-es sportmotoros ismerettségedet akkor majd azt Beprotezsálom őket. beprotezsálhatod, ha van kedvük, és akkor többek között azt is meghallgatjuk, hogy tőlük, vagy tőle, hogy milyen lesz vagy milyen az 1000-es motorral 600-as után. És hát még egyszer köszönöm, hogy eljöttél. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy még szeretnétek látni hasonló tartalmakat, és jelezzétek, ha ti is szeretnétek elmondani a motoros élményeiteket. Sziasztok!